Megvan! 750 méter. Mennyi? 750. Ez nem kevés. Mi volt a pontos hibaüzenet? Hát, hogy valami probléma van a motorokkal, de igazából azt írta ki, hogy csekkoljam a propellereket, de ugye ez lehetetlen lett volna. És nem volt egyébként páros a levegő? De, az volt. Úgyhogy mi is erre gondoltunk, hogy az okozhatta gyakorlatilag. Lényegesedtek a kollékcsavarok. Valószínű. Bocs. Szia! Hát itt vagyunk, egyelőre készülünk a mentőakcióra. Ja, egy pár perc, aztán már többet tudunk. Most berepül egy Phantom, az leméri ugye a távolságot, és akkor utána megy a nagy drón. Szóval lejöttem ide fényképezni a jégtextúrákat, bementem körülbelül 1500 méterre, és akkor jelezte, hogy valami van a motorral. Abban a pillanatban elindultam kifelé, és akkor közben már ereszkedtem le. Lejöttem 3 méterre, és egyszer csak 3 méteren eldobta magát. És ez szörnyű volt látni. Küldjük már be őket. Hozzátok jön? Szeretnek a jégre menni. Ugye meg van olvadva. A drón, és hogyha alá tudunk picikét ásni egy... Akkor szerencsénk van. Aha, és már ez is olvad, nincs sok időnk. Nincs. 750 méter távolságban van bent. Most vagyunk 140 méternél. Egy kicsit jobbra. Pontosan 750 méter gyakorlatilag innen. Jó. Szép kihívás. Ha ezt most nem vesszük ki, akkor az elsüllyed. Visszajött a felderítő drónunk, mert emberi lábbal már képtelenség lenne bemenni. Jó, a kamera bekapcsolva. A kamerával látjuk ezt a hurkot. Az a terv, hogy benyúlunk a Mavic alá és kiemeljük. Peti, akkor most vagy soha? Itt még rámelegítek! Ez lesz a mozdulat. Átlak, jó, még balra. Még balra? Aha. Nem is látszik sehol a horizont. Baromi messze van. Most elég kontrasztosan látom a tiédet, viszont gyere balra, mert elmentél jobbra. Stop, Ott a drón stop. megvan. Ott van, igen. Süllyedünk rá. Aha, ott van. Süllyedünk rá. Okay. Kicsit pozícióba állítom. Hurkot. Aha, most közel vagy, De tehát szép. 1 méterre vagy tőle szerintem, amennyire én innen meg tudom satszolni. Na most rajta vagy nagyon. És a kamerát meg is mozdította. Na most megint vesztjük a jelet, de miért? Kicsit feljebb jövök. Na, Most talán emel, mozdít az. De megint az a baj, Nem hogy baj. a hó felé mozdulunk. De De most jól állnak, viszont tök most jó jól kint állnak, vannak most a jól szárnyai. állnak. Hopp. Közel vagy, de jó vagy még mindig. Figyelj, Jó vagy. Laci, emeli! Nagyon jó vagy. Figyelj, Na most Nagyon viszont jó várjál, ne tovább. forgass be tovább, szerintem. most nagyon jól áll. Most ez nekem jónak tűnik, de Ez a tökéletes. szerintem... Hopp, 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 Ez hopp. az! Repül! Megvan! Repül! Hozzátok ki, ez az! Hát, Basszus. hát, ez hihetetlen. Jön a Mavic! Jó, ne olyan Gyere egy magasan, picit ne olyan föl. magasan. De, szerintem jó helyen van, nincsen magasan látszólag. Jó, hát mondjuk most már látszik, hogy emelkedik. De... Forog a légcsavar! Ki fog bevinni a sürgősségére az ujjaimmal. Jön a Mavic, hát nem hiszem. Hallom, Ott hallom. van, ott van! Itt van. Hí! Meghozta a kis tesó. Beszarás. Ott van rajta! Hí! Utásd ide, Pet!
Ez brutál. Ez brutál. Egy prop törött, egy leesett. Ja. Az utolsó fogás az ösztönből volt. Éreztem, hogy a drón kicsit ment, és adtam neki a gázt, de nem láttuk a képet. Csak Igen, amikor már emelte. Hihetetlen. Akkor jött meg egyszer csak, hogy ott Ja. lóg. Hihetetlen. Köszönöm szépen. Hát ez... Szerintem mondom, erre más nem lett volna képes. Yes! Yeah! Yes! Nagyot ne üssél, mert eltörtem az ujjai. Király.